Szabó Bence, a Nemzeti Nyomozóiroda nyomozója azt mondta, hogy magyar titkosszolgálati csoport dolgozhatott azon, hogy beszervezzék a Tisza párt informatikusát, hogy törje fel vagy döntse be a Tisza párt informatikai rendszerét. Ez mit szól? Egyrészt Szabó Bencét én csak az olimpiai bajnokot ismerek, akik most kineveztem nagykövetnek. Állj ki a Telexért adód 1%-ával. Telex.hu/1%. Miután Szijjártó Péter hétfőn elismerte, hogy rendszeresen egyeztet nem EU-s országok külügyminisztereivel, köztük az orosz külügyminiszterrel, Szergej Lavrovval az EU-s tanácskozásokon elhangzottakról, a székesfehérvári szerdai kampányülésén néhány ellentüntető is várta. Olyan nemzetközi viszonyok közepette élünk, amikor a 0 kilométeres kalandorokat kilóra megveszik és megeszik reggelire. A 0 kilométeres kalandorok ebben a helyzetben óriási veszélyt jelentenek. Ebben a helyzetben, amiben mi vagyunk Magyarország. Hát egy külügyminiszter mindenről egyeztet, és nem csak ő vele, hát a világ minden külügy. Hát most az nagy szégyen lenne, ha mondjuk egy Szijjártó Péter nem hívhatná fel az amerikai külügyminisztert, vagy ne adj Isten, a kínai külügyminisztert, vagy az orosz. Az derült ki, hogy rendszeresen telefonon egyeztet Szergej Lavrovval az uniós tanácskozások tartalmáról. Szerintem ez nem derült ki. Az derült ki, hogy egyeztet a külügyminiszter egy másik ország külügyminiszterével. Szerintem az a normális, hogyha a külügyminiszterek egymással egyeztetnek. Nem értem, miért terjesztenek hazugságot, hogy én a Szergej Lavrovnak titkot viszek ki, meg én a Szergej Lavrovval egyeztetek, mikor elmondtam önnek is, ha kell, akkor a törökökkel beszélek, az amerikaiakkal rendszeresen szoktam beszélni. A törökök meg az amerikaiak nem folytatnak hibrid hadviselést az unióval szemben. Tehát ez az Európai Tanácsnak az állásfoglalása, amiben Orbán Viktor is ott van, hogy a Oroszország hibrid hadviselés folytat az unióval szemben, szabotázs akciókkal, kritikus infrastruktúra akadályozásával. Igen, de ez egy más viszony, mint mondjuk a törökökkel vagy az amerikaiakkal. De jó, az értem, de akkor nem kell hazudni. Tehát értem, hogy ez más viszony, de akkor miért hazudnak? Tehát miért állítanak hazugságokat napok óta? Magyar Pétertől kezdve a Donald Tuskon át a magyar média egy részéig, most nem akarok személyeskedni. Tehát meg van győződve arról, hogy ön, amikor beszélt Szergej Lavrovval, akkor nem sérültek az unió érdekei. Hogy sérültek volna már? Hogy sérültek volna, de tényleg, hát annyira komolytalan arra ugyanak. Borzasztó, tényleg. Az a probléma, hogy tudja, az a helyzet, hogy Magyarországon nagyon kevesen vagyunk olyanok, akik már részt vettünk ilyen külügyminiszteri tanácsülésen. Főleg az elmúlt 11 és fél évben én vagyok a miniszter. És értem én, hogy könnyű megvezetni a maradék 9,8 milliót, mert soha nem volt ott, de szerintem, ha valamit adnának a szakmaiságra, akkor nem írnának baromságokat, hogy biztonsági protokollok a külügyminiszteri tanácsülésen. Milyen biztonsági protokoll? Kibe járkálnak az emberek? 80-an vagyunk benn, 79-nél telefon van, rajtam kívül mindenkinél. Milyen biztonsági protokoll? Akkor a baromságokat beszélnek. A lengyel miniszterelnök azt mondta, hogy szégyen, hogy Szijjártó Péter Szergej Lavrovval megoszt információkat a tanácskozásokról. Ő tudja, hogy mit oszt meg vele? Tudja? Mert én nem tudom, mit oszt meg vele, de feltételezem, hogy külügyminiszterként az a dolga, hogy egyeztessen mindenkivel, hogy ő képben legyen, és az országot megfelelő pályára tudja állítani. Hát miért ossza meg? Csak az, ami nagyon fontos. Ami egyszerűen a kommunikáció szükséges más országokkal. A nyugattal, kelettel van bármelyik része. Miért utána neked most mi a rossz bát meg ebbe az országba? Hát az, hogy egyetem az, hogy föl vagy... Erasmus program például, mert elestek az egyetemek. Az Európai Unióban az kell. Azt mondja, hogy azért, hát a tolvajbandát, ne haragudj. Mindenki bűnös, csak a hazaáruló nem. Tehát bűnös az újságíró, aki az emberek elé teszi, bűnös az ügynökség, aki fölveszi ezt a beszélgetést, csak a hazaáruló nem. Többenet tőlünk keletre az ilyet már kivégezték volna. Egyeztetni valamiről az egy dolog, de hogyha mondjuk akár Magyarországra nézve, vagy akár az EU-s tagállamokra nézve nemzetbiztonsági információkat mondjuk úgy, hogy juttat el Lavrov szintén külügyminiszternek, az nálam is kimerítem, hogy a hazaárulás fogalmát, amit régen eléggé büntettek, de erre azt gondolom, hogy még manapság is meg lenne megfelelő szankció. De ön szerint elképzelhető ez? Mert Szijjártó Péter azt mondja, hogy ilyen nem történt. Abszolút elképzelhetőnek tartom, tehát miután egyrészt az orosz hackerek kibeállnak a külügyminisztérium szervereibe, meg én bármit el tudok képzelni, hiszen Putyin is kimondta, Trump is kimondta, hogy neki az érdeke, hogy Orbán Viktor maradjon hatalmon. A külügyminiszter azt mondta, hogy ez normális, hogy ő beszél Szergej Lavrovval, mert hogy ott semmi titkos információ nem hangzik el ezeken az üléseken. Az a hülye, aki elhiszi. Az Európai Unióban is ezt gondolják, amikor kimegy a szünetekben és felhívja a Lavrovot. Az is volt a Washington Post cikkében, hogy nem csak az ülés előtt vagy után egyeztet Szergej Lavrovval, hanem a szünetekben is egyeztet Szergej Lavrovval, tehát hogy amíg még zajlik tulajdonképpen a döntéshozatal.
Hát most nézze, én 120 ülésen voltam körülbelül. Most az, hogy mikor volt megbeszélve telefon kivel, milyen okból, egy csomószor van, hogy külügyminiszterek keresnek, és egyébként az uniós ülésről ki kell jönnöm tök más témába beszélni velük. Tehát itt arról volt szó, hogy nem tök más témában, hanem konkrétan az ülés tartalmáról a szünetben. Hát a Washington Post cikke szerint. De a Washington Post ilyet honnan tud? Most komolyan, tehát honnan tudja a Washington Post, hogy én ülés közben az elmúlt 11 és fél évben valamikor, nem tudom, előfordult ilyen egyébként? Kivel miről beszéltem? Mit mond? Előfordult ilyen, hogy az ülés tartalmáról szünetben egyeztetett Szergej Lavrovval? Nem tudom, nem emlékszem. Az biztos, hogy a tanácsülésekhez kötődően, hogyha volt olyan téma, hogy egyeztetnem kellett más ország külügyminisztériumok, egyeztettem vele is, és nyilván önök csak ezt fogják megírni, valamiért nem tudja leírni, az amerikaiakkal is egyeztettem. Én szerintem az a megdöbbentő, hogy politikusok nem egyeztetnek egymással. Szerintem pont az lenne a lényeg, hogy politikusok egyeztessenek egymással. De hogy mondjak egy helyi példát, mondom, erre is kíváncsiak. Én most is simán megálltam önöknek, ugye? És önök szerint a 2 Tisza jelölt megáll bárkinek? Beszélget, ad interjút a helyi sajtónak, találkozik velem. Életemben nem találkoztam az egyikkel, miközben ő néhány hét múlva Fehérvárt szeretné képviselni a parlamentben. Ez rendjén van. Önnel nem vették fel egyáltalán a kapcsolatot az itteni tisztás jelöltek? Meghívtam őket, és nem jöttek el. De nem is válaszoltak erre a meghívásra? Azt válaszoltak először nyílt levélben, aztán pedig, hogy levélben, hogy nem fognak eljönni. Önök szerint milyen képviselők lennének? Megállnának önöknek nyilatkozni? Vagy bárkinek? Nem. Jelen helyzetben, amikor az EU próbál fellépni Oroszországgal szemben valamilyen szinten, tehát hogy az EU támogatja Ukrajnát is, ugye az oroszok azért próbálják destabilizálni az uniót többféleképpen. Ez nem visszás, hogy közben egyeztet az orosz külügyminiszterrel? Nem, szerintem az a probléma, hogy az EU nem egyeztet vele. Mert lehet, hogy előrébb lennénk, hogyha ő is hajlandó lenne mindenkivel szóba állni. Lehet, hogy egy kicsikét jobb helyzetbe tudnák rakni az EU-t. Megy az oroszozás, meg megy a kémezés. Én csak azt szeretném mondani, hogy aki oroszozik, meg kémezik. Egyik se jelentkezett azért, hogy szívesen fizetne 3-szor annyi rezsit, mint most fizet. Ilyen helyzetben nem lenne fontos, hogy az EU az egységes legyen, és hogy fel tudjon lépni az oroszokkal szemben? Egységesnek kellene lenni, de nem így, ahogy ők csinálják. Na most az olajat ugye az ukránok elzárják. Hát azért még nem tudom, 10 akárhány évig ugye úgy van a szerződés, a megállapodás, meg egyébként is az uniónak nem az lenne a feladata, hogy az európai országokat megvédje. Hát ezzel az hogy az olajat, a gáz... szerződés van, anyám, erre de van akkor egy szerződés, is figyelj ide. hogy az ukránoknak köteles biztosítani az ide szállítását a kőolajnak, és mit csinálnak? Szemétkeznek. Én azt gondolom, hogy Európai Unió nem jelent fenyegetést Oroszország. Az a politika jelent jelenleg fenyegetést, amit az Európai Unió folytat. Nem jelentenek fenyegetést az Európai Unió az oroszok, ezt már csomószor megbeszéltük. Se Magyarországra, feltörték a magyar külügyminisztérium szervereit. Se Oroszországra nem jelentenek fenyegetést. 4 éves témákkal jön elő, 2 éves témákkal jön elő most tényleg. Tehát értem, hogy választási kampányban megbízást teljesítenek, de annyit beszélgettünk már, hogy ha csak egyszer leírnák azt értelmesen, amit elmondtam, megint beszélgethetnénk újra, Dániel. De azt látom, hogy nem itt tettünk hétfőn, hát megjelentettük, amit elmondott. Teljesen fölösleges, mert maguk megint mit nyomnak, hogy az oroszokkal mit beszélek. Hiába mondom, hogy 15 országgal beszélek, ők csak azt mondják, hogy az oroszokkal beszélek. Egy aktuális hírről még hadd kérdezzem, nem tudom, ma olvasta a híreket, megjelent a Nemzeti Nyomozóirodának egy nyomozójával egy interjú. Szabó Bence azt mondta, hogy ő nyilvánvalónak tartja, hogy egy titkosszolgálati, magyar titkosszolgálatú hátterű csoport próbált beszervezni egy Tiszának dolgozó informatikust, hogy döntse be, vagy törje fel a Tisza informatikai rendszerét. Én nem hallottam még ezt, és nem is olvastam még ezt a cikket. Én látok titkosszolgálati aknamunkát, de azok a külföldi titkosszolgálatok. Például lehallgatják a magyar egyik minisztert, ez rendben van. Szabó Bencét én csak az olimpiai bajnokot ismerek, akik most kineveztem nagykövetnek. Más Szabó Bencét nem ismerek, és fogalmam sincs, miről beszél. Én egy dolgot hallottam. Nem olvasta ezt ma a hírekben, hogy megjelent vele egy interjú? Nem arra ugyan. Hát Direkt 36 cikkéről hallott, ami 2 napja jelent meg ezzel kapcsolatban? A Direkt 36-ot soha nem olvasok, amúgy sem nagyon tudok olvasni híreket, mert látja, inkább csinálom őket. Egész nap úton vagyok, úgyhogy nem nagyon szoktam. Direkt 36-ot, hogy tudjak olvasni, az nagyon-nagyon rá kéne érnem, és az elmúlt 1,5 évtizedben nem volt, meg szerintem a következőben se lesz. Úgyhogy elképzelhetőnek tartja, hogy a magyar titkosszolgálatok dolgoznak a Tisza párt ellen? Vagy valamilyen szervezkedést próbálnak a Tisza párttal szemben véghez vinni? Igen, de ön most kiválóan teljesíti azt a célt, hogy megpróbálják elterelni a figyelmet arról, hogy Magyarország külügyminiszterét külföldi titkosszolgálati akció keretében lehallgatták egy magyar újságíró közreműködésével. Ez a titkosszolgálati akció, ez sajnos van, ezt mindenki tudja.